Sziasztok gyerekek, ez itt a School... Rudi hol van? Csőztök. Azt hittem, hogy kezdésnél is itt leszem. Na mindegy, ez egy kis... Semmi. Ez egy kis tartalmas videó lesz, hogy tartalom elmondás. Hát jó. A személyzetben, tudod Rudi, ki lesz a karakter? Mama. Igen, mama. És tudod, hogy lesz 2 új szereplő? Kettő új osztálytárs. Tippeltek. Na. Már beszéltem, most jutott eszembe. Pap Levente. Igen. És még ki az? Annak a lánynak nem jut eszembe a neve. Zsejke? Aha. Talált. Na szóval ők lesznek benne, 2 új szereplőnk lesz, illetve a Rudi harmadik, ugye? És akkor ugye a személyzet az a Mamóról fog szólni, ugye a Sík 2 augusztusban fog kijönni. A Mama valószínűleg én leszek. Igen, de még nem biztos, de több százalék te. 70% te. Én akarok. Na, és akkor gondoljátok el, ugye, mit akarok mondani, a Sík 2-ben, ki nem mást nem láthatok, hanem hogy ki nem mást nem láthattuk, hanem a Síkot, hát persze, hogy a Síkot. Ugye a Sík az valamelyik lány lesz, vagy Anikő, vagy Melissa, valamelyik lány lesz a Sík, de gondoljátok el, hogy eléggé teljesen más sztoria lesz. Ez egy igazi komoly film lesz. Hát igen. Zene lesz alatta, meg lesz jól szerkesztve, még a szerkesztésem 1 hét lesz. Lesz az 2 is. 3 is lát. 3 az nem, azért annyi időt nem veszik, még 2 vagy 2 hetet, vagy 1 hetet minimum. Igénybe vesz, de ez nagyon jól meg lesz csinálva, és ez a forgatás este fogjuk forgatni itt. Este. Ja. De este. Hajnalban, igen. Ja. Szóval félelmetes lesz is. Egy dolgot elmondok, arról fog szólni, hogy a momós, hogy mi fiatalok vagyunk, bulizni fogunk, minden, folyamatosan követ minket, ez az internetes szörny, és folyamatosan még ellene szeretnénk, hogy meg akarjuk őt ölni, minimum, hogy ne legyen utunkba. Igen, meg ilyenek. Beszélni? Dehogy nem. Meg hogy ilyenek, de nem fogjuk tudni, meg ilyenek, szóval ugye 9-en vagy 8-an leszünk, ahol sokan meg fogunk halni, ilyen, stb. Meg a Sík 2-ben lesz egy olyan vége, hogy mondjuk én, direkt azért, hogy érdekesebb legyen mondjuk a harmadik rész, majd, hogy jövőre, hogy én vagy Rudi vagy valaki ezt fogja csinálni. Itt lesz a fürdőben, benne van a Sík, és úgy lesz vége, hogy legyőztük őt, meg mit tudom én, becsukjuk az ajtót, soha többet nincs Sík, csak hiszik. Hinni fogjátok, hogy sohasem nincs Sík, közben majd lesz. Fogunk egy ilyet csinálni valaki. Fegyver. Vége. És akkor úgy lesz vége a filmnek. És azért lesz érdekes, hogy a harmadik részben, hogy mi lesz velem, Rudival, de szóval, hogyha lesz harmadik rész a Síknak, akkor egyértelműen visszajön a Sík. Ennyit elmondok, ennyi. Szóval addig is, sziasztok! Sziasztok!